Ez a videó a mai angol, német, francia, kínai Duolingo teljesítményemet foglalja össze. Az első dia a magyarról angolra tanulás, a második dia a magyarról németre tanulás, a harmadik dia az angolról franciára tanulás, a negyedik dia az angolról németre tanulás, az ötödik dia az angolról kínaira tanulás, a hatodik dia az angolról magyarra tanulás, a hetedik dia a németről angolra tanulás, a nyolcadik dia a németről franciára tanulás, a kilencedik dia a franciáról angolra tanulás, a tizedik dia a franciáról németre tanulás, a 11. dia a Gyémántliga ranglistája, és a 12. dia az adatlapom a mostani adatokkal.